Augustus Konzort koncertje volt az egyik első produkciója az idei Öt Templom Fesztiválnak, mely sorozatban már a 12. A zenekar Szent László lovagi tetteiről, példamutató életéről fennmaradt énekekből adott elő, melyek a korai reneszánsz időszakából maradtak fenn. A görög katolikus templomban rendezett előadás már a nyitó napon sok embert megmozgatott. Ahogy Borsa Kata főszervező híradónknak elmondta, ez egy növekvő tendencia, hiszen egyre népszerűbb a fesztivál az emberek körében. Azt gondolom, hogy az az alap, amire ez a fesztivál épül, az egy olyan különleges helyzet, ami sehol Európában nem található meg. Tehát, hogy a Kossuth utcában egymás után van az öt európai vallás egy-egy temploma. Ez a fesztivál központi témája és üzenete a vallásközi párbeszéd és a kultúrák közötti átjárhatóság, és ez egy olyan alap, amivel azt gondolom, hogy Győr büszkén kiállhat akár Európa elé is, mert sehol máshol egy hasonló helyzetet nem találnánk, és erre tudunk egy olyan speciális fesztivált építeni, amire büszkék lehetnek a győriek, és érdemes arra, hogy máshonnan is ide érkezzenek rá. Nem csoda tehát, hogy ekkora népszerűsége van a fesztiválnak, hiszen évről évre színes és színvonalas programokkal készülnek a szervezők. Idén sem lesz ez másként, állítja Borsa Kata. Kiemelném az utolsó estén Kalina Tyihának, egy lengyel művésznek a koncertjét, aki kifejezetten az Öt Templom Fesztiválra komponálta ezt a műsort, és különböző kelet- és közép-európai régi vallási szövegekre készül egy vidám világzenei műsorra. Ez a koncert lesz a fesztivál záró koncertje, és ennek a koncertnek a bevételét felajánlottuk az egyiptomi kopt keresztények javára, és hát a két program között meg számos színházi előadás, Hámori Gabi jön a Gyarmati Fanni naplójával, Maléter Pálné életéről szóló előadással, Szamosi Zsófi, ezek mind olyan produkciók, amikre Pesten már idénre nem lehet jegyet kapni. Elindult tehát az Öt Templom Fesztivál, már a pénteki napon rengeteg program várja az érdeklődőket, csak úgy, mint a hétvége folyamán.